Pallas nagy lexikona, amit 1893 és 97 között adtak ki, már említi a kégli játékot. A biliárd azon fajtáját, ahol fabábukat állítanak fel és három golyóval játsszák. Az első lyuk nélküli asztalt 1859-62 táján használták már Magyarországon. Előtte sok helyen zsebes asztalokon játszották ezt a játékot. Az egyik idős játékosunk az 1960-as években a Hódmezővásárhelyi Fekete Sas szállodában még játszott édesapjával zsebes asztalon. Az asztal négy sarkában levő lyukakba az akkori szabályok szerint nem lehetett a golyókat belelökni. Speciális játékmódot igényelt ez a változat, hisz nagy falakat kellett játszani, nagy falsal. Kezdődjék a játék. Csete Béla kezdte a játékot szokásos erős kezdésével is pontosan. Jó tempóval megütött lökés volt. Kettesben nehezíti a lökést. Rövidre lökött kereszt dupla. Mondineren felfekvő golyó célszerű, jó tempóval a fasor két oldalára pozícionálni. Jó tempójú saroklökés. Fehér golyó a fasor. Mögött helyezkedik el.
részben szerencsés lökés volt, mert az oldalról saját golyó veszélyesen közlekedett. Nehéz kvart volt közel a falhoz. Jó tempóval meglökött lökés után két oldalt állnak meg a golyók a sor két oldalán. Az egy falas áttevősök után mindig az ellenfél kerül jobb helyzetbe, elő irányítja a játékot. Tökéletesen kivitelezett kvartlökés volt jó tempóban. Szerencsés lökést láthattunk, mert a pirosra rávezetett golyó után is ilyen rosszra jött be a saját golyó. Hosszúra lökött végbuzera után hibás lökést láttunk. Kicsi szögben megüthető végbuzeráknál nagyon nehéz a megfelelő fals kiszámítása, itt is hosszúra lett lökve.
réprökés, fehér golyó, takarásba a piros golyótól. Nehéz állás. Előbbihez hasonló végbuzára, ami hosszúra lett ütve, és még 7 rosszat is eredményezett. Hátsó sarokból történő lökéseknél meg kell próbálni párhuzamosan megállítani a két golyót a rövid falhoz. Tökéletesen kivitelezett dupla ütés a hátsó falról, a fars egyenesen visszahoztam, és plusz még a pirosat is sikerült eltalálni. Egy nagyon nehéz, de tökéletesen kivitelezett lökést láthattunk a hosszú sarokra fölnyesve. Piros nem sikerült eltalálni, így mögötte kibújva most. Jól látható a fehér golyó. Kettes fától szemben nem üthető, tehát kvartolni kell. Egy szép rövid kvarta feladat. Kicsit hosszú lett és erős is. Egy elütött keresztduplát láttunk, ami miután még állás is marad. Szintén kvart követ.
Kicsit hosszú lett. Tökéletesen megütött kvart volt, jó a tempó is, direktben nem látható fehér golyó. Sikerült egy falas lövés, ami után még karambolt is sikerült elérni. Közel tökéletes lökés, gyönyörű nyesés a hosszú falra, és jó pozícióval még takarásban van részben a piros golyótól a célgolyó. Jó a tempó, ugyanis a hét kell már a lökőjátékosnak, és a falra támaszkodik a célgolyó. Nem is merte megkockáztatni a támadást, inkább biztonsági lökést próbált. Kicsit hosszúra sikerült a nyesés, ezért látszik a célgolyó. Meg kell próbálni nem hagyni állást, mert csak egy hármas fa kell már az előlévőnek. Egy fal várhatóan kimaradt a kohartba, de jól állt meg a golyó a végén. Tökéletes, szép kvarttal sikerült az első szettet behúzni a Csete Bélának. A keresztduplás kezdés után az esetek többségében szintén dupla marad. Főleg úgy, hogy ugye szabadon állítható az első lökésnél a golyó.
nehéz kajszaduplát sikerült nagyon jól megütni, még a tempó is jól sikerült. Tökéletes tempó, takarásban a kettes fától a célgolyó, csak a kvart marad lehetőségként. És tökéletesen sikerült, jó a tempó is, kvart után kvart marad, ahogy szoktuk mondani. Szintén tökéletes lökés, ismételt kvart, és ez egészen addig megy, amíg pontosan lőnek a játékosok. Egyre nehezebb, mert nagyon kicsi sarkot kell, hogy fogjon a fehér golyó. És most már kibújt, hogy lökhető egy direktbe. Hosszúra lükött lökést láttunk, de azért a visszajött a kettesért. Pedig nehezen volt lökhető a levegőből, de jól állt meg az ellenkező sarkokban. Nehéz, de szép lökés volt, a találatra kellett törekedni. Rövidre letöltve erősen, és így kijött duplára. Nagy lehetőség. Ez is rövid leletütve így igazából. Tökéletesen jó tempóba eltalált pontos végbuzera. Szintén jól kivitelezett körbeütős.
látható a fehér golyó. Veszélyes helyen van a piros, mert még előre is áll egy kicsit, mert tökéletesen volt ütve, hogy rövidre. A tempó viszont duplára sikeredett állást hagy. Rövid lelet ütve és visszaállt szintén az egyenesre. Tipikus, látszólag egyszerű, egyfalas találatok, nagyon nehezek, még ha nem is úgy tűnik. Itt is inkább hosszúra lőtte Kozmár László azért, hogy nehogy sokat adjon. Tökéletesen kivitelezett saroklökés jó tempóval, utána kvart marad lehetőségként. Tökéletesen sikerült jó tempóval, és még karambol is megvolt. Éppen volt annyi hely, hogy eltalálható volt. Ilyenkor nagyon kell ügyelni a tempóra, mert a saját golyó oldalról nagyon igyekez a sor irányába. Rövidre ütött körbeütés, ami a tempó miatt is rossz volt, így kajsza dupla lehetősége adódik.
tökéletes keresztdupla, rövid falról egyenesen egész sort vitte. Ugye a dupla után általában dupla marad, úgyhogy megvan a válasz lehetőség. Igen. Szép végbuzerára a lehetőség, hosszúra nem lehet ütni. Ismételten Sete Béla egyik specialitását, a kajszú duplát láttuk tökéletesen kivitelezve. Egy nehezítésként a kettes fához közel is a következő lökés megnehezítésére. Nagyon szépen kivitelezett lökés volt. Ahhoz közeli egyfalas megütése rendkívül nehéz ez. Nagyon jól sikerült lökés. Még akkor is, ha utána dupla maradt, mert pont rá figyelt. Egy rutinos biztonsági lökés volt, nem kockáztat semmit. Csete Béla nagyon szoros a végjáték, hisz közel egyenlőek. A piros zavar részbe takar. A kvart nagyon rövid falon van, ami nagyon nehéz, ilyen hosszú oldalon. Pirost ki kellene kerülni.
Igen. Ismételtett kényszer Hozmer László részéről, hogy fát is kellene borítani, de állás sem szabadna hagyni, mert ugye fa kell a ellenfélnek. Nagyon szép lökés volt. Jó a tempó is, váratlan csak pattintóst lehet a rövid falról ütni. Biztonsági lökés, ellenkező sarok, jó tempó, piros takarásban. Parti löket is lehet, ahogy szoktuk mondani. Pontos part, kettes fa és megvan a győzelem. Nagy fal, nagy fars, mert hosszúra áll a árga golyó. Még mindig nincs meg a fa, és már négy kell a árga golyóval lökőnek is. Vagy két falast lök, vagy kartól. Gondolja, hogy abban könnyebben meg lesz a öt fa, ami szükséges a győzelemhez. És igen. És az elütött erős kezdés, amiből nem sikerült fát csinálni. Jó tempóban. Pontosan lecsúrgatok. Na. Bekocoltak a golyók, és így
egyenes maradt. Túl lett lükve a falsváltás után pedig a túloldalán ment el a golyó. Viszont tökéletesen egyenesen jött vissza a rövid falról, és le is vittem minden tizenetet. Vissza sarok, ami után kajsz, a dupla marad. Pontosan meglökött sarok, jó tempó. Várhatóan két falas lökés lesz. Igen, nagyon nehéz lökésfajta. Sikerült jól kijönni belőle. Pontos jó tempó, a célgolyó a handiner közelében áll meg, a sort takarja a lökés lehetőségét, nehéz állás. Nehéz lökés, tökéletesen kivitelezve a
tökőgolyót elvezetve a fasó irányából, és pontosan visszajött. Ismételten egyenes marad, ami nem könnyű egyenes. Tökéletes kivitelezés végén 15. Az erős játék a pontatlansággal párosul, akkor az esetek többségében rosszat ad a játékos. Pontosan meglökött, a dinner közeli dupla volt, nem egyszerű, de tökéletes kivitelezés 15-öt eredményezett. Igazán jól meg nem játszható állások megoldása, amikor találat után eltempózzuk a golyót úgy, hogy nehéz állás maradjon a ellenfélnek. Sokszor eredményesebb, mint megpróbálni minden áron fát csinálni. Nagyon szép lökés volt ebből a nehéz állásból, fontos. Egy a fehér. Szintén tökéletesen kivitelezett egyenes lökés. A hosszú oldali makiner mellett megáll a két golyó. Főleg a célgolyó a sarokhoz közelítve egy nehéz állás. Nem elég a hiba, még dupla maradt utána, ami nagy lehetőség. És ki is használt a csetevéla.
visszamaradt a dupla, amiből 13-at sikerült visszaszerezni. Pillanatnyi megingás, rossz döntés, nagyon sok rosszat eredményezhet egy meglökhető állásból. Ismételten egy hibás lökés, ami a tus után... Ott kell még a sarkának. Az utóbbi három rossz lökés megpecsételte a csetevél a sorsát. Kozmár László nyert, gratulálunk!